a vázrendszer fájdalmai, mozgással kapcsolatos problémák, izületek, izmok fájdalmai. Ez a terület az oszteoterápia legáltalánosabb, mondhatnám átfogó része, azaz itt specifikus összefüggéseket nem tudok megosztani önökkel, hiszen konkrét fájdalmakra konkrét háttérismeret kell, ez meg már a szakma olyan specifikuma, ami a know-how köre, azaz nem hanganyagba való. Amit el tudok mondani, hogy a terápia gondolkodásában a vázrendszer struktúráinak és láncolatainak ismeretei, az egymásra hatások tapasztalatai vannak benne, mert az élet tanítómester, amit nem helyettesítenek a tanórák. Én még úgy tanultam, hogy az oklevél után, ha már van 7 év gyakorlatod, akkor már van esély rá, hogy érted a rendszert. Ez egy keleti gondolkodás, a nyugati elmének furcsa, mert az nem érti ezt, a nyugati elme mindent és azonnal akar. Valóban igaz a mondás tehát, hogy a gyakorlat teszi a mestert. Szóval az oszteoterápia fókuszál az izületek helyzetére, mert ha nem ideális helyzetben vannak, akkor a mozgásban az gátló tényezőként, belső feszültségek fenntartójaként működik. Az izomzat feszültségei és a feszültség oldása is alap, mert ha ez nincs a fókuszban, az elállítódás izületi korrekciója nem lesz hosszú távú stabil állapot, a lágyabb környezet feszültségei a sűrűbb rendszer elállítódását is előidézhetik, és nem csak a most említett izomzat, hanem a sokszor lágyabb kötőszövetű struktúrák is lehetnek problémafenntartók. Ráadásul a kötőszövet emlékszik, tárolja a feszültséget. Azt hiszem általánosságban ennyit lehet elmondani. Praxisomban rendszeresek a nem orvosi kategóriába, azaz nem műtéti kategóriába tartozó problémák, de ezek a problémák elég súlyosak is lehetnek, orvosi területre tartozónak tűnhetnek. Akkor kell nagyon elgondolkozzon, ha az orvosi ellátás, esetleg gyógyszeres kezelés ellenére is vannak panaszai. Ha ilyen helyzetben van, jó eséllyel segíthet az oszteoterápia, mert a gondolkodás más, a szemüveg más, mint az akadémiai ellátás. A leggyakoribb fájdalom területek: derékfájdalom, térdfájdalom, különösen gyanús, ha csak a test egyik oldalán fáj. Ide tartoznak a bokafájdalmak, ha nehezen megy az illető, ha zsibbad a lába. Az erőtlenség is jellemző oszteoterápiás tünet. Nagyon gyakori a hát- és lapocka fájdalmai, az anyóspú fájdalmai, a kéz- és vállfájdalmai, a nyak- és tarkó fájdalmai. Ha sokszor van migrén, fülzúgás, bizonytalanság érzés, ami inkább sodrás, mintsem forgószédülés, erősen valószínű, hogy az oszteoterápia a hatékony megoldás. Ha a többi hanganyagomban, a honlapomon nem tud eligazodni, és nem talál választ a problémájára, hívjon, kérdezzen, a telefonos konzultáció során eldől majd, hogy biztatom-e a látogatásra, vagy inkább lebeszélem. Megközelítésem a segítségnyújtása és a saját hitelességem építése, ezért az első helyen ön áll és a szolgálat. Gondolkodásomban az anyagi oldal következmény, nem önmagáért létező cél. Segíteni sem mindenáron akarok, fontos, hogy az akarjon gyógyulni, és az akarjon változtatni, aki bizalmával megtisztel, nem én akarok bármit, és bárkinél elérni, vagy bizonyítani. 8 év szakmai tapasztalat és folyamatos tanulás mellett erre már nincs szükségem. Mindenkit szeretettel várok, aki gyógyulni akar, aki már felismerte, hogy a problémák jelentős része, főleg ha az krónikus probléma, nem független tőlünk, akik szenvedünk tőle, hanem valamilyen módon közünk van ahhoz, amit kaptunk. Legtöbbször nem sorscsapásról van szó a krónikus problémák esetében. Ez a megértés is egyfajta ébredés. Namaste.